És oda fogja menteni, csak azt nem találtam meg, mert Fordítsd egy meg. Miért nincs hang? Miért nincs hang? Ja, mert az elején még nem, csak az első perctől lesz vágott hang. Cigi. Cigi. Gyújtod, nem? Ott az asztalongás, vedd már el. Add már el. Vedd már el. És így eladom az öngyújtóra. És így vágod, Már fenn van kiállsz oda a eBay-en. sarokra, egy öngyújtó egy 100-as, 250-es egy 100-as, és elviszik, vágod? És így visszajössz, hogy kerestél 150 forintot. Akkor vegyél már egy gyújtót is. De Nézd el, most lesz török majd hang. Remélem, hogy lesz. Csak fel kell hangosítani. Nem volt lelimitva VSP-en? Szóval fog visszajönni ez. Ez közöveszik. Jó, hát de nem hallott még. Akadt valamit, nem tudom mit csináltál. Mi? Kábor közben játszik amúgy, és így akad a videó, nem tudom, kodoztál, vagy mi? Nem. SWAT 4? Nem játszok semmivel. Csak a Nem. Ez is jó pókárrá szám lesz, lesz. meg a felkelő rablóval. Ez kurva jó, ez az egyik kedvenc ilyen számolvő korszó volt. Basszus. A Vampi. Hello, I'm Twilight. Legutóbb, amikor elmentem volna az MSPZ fasságra, De már itt kéne lenni hangnak, nem? akkor elmentem arra a kibaszott MSP fasságra, És? és egyik srác így rám néz, Nézd, hogy mi is akarunk kezdeni. Mi? és így azt mondja, úgy nézel ki, mint egy német cserediák. Ott meg a Máté. Én is így azt nézem. Vágod, és Ja, így olyan, azt bazd mondom. Pont ugyanaz. De így azt nézzük, hogy ő itt van, mint a venni egy kamera, és pont olyan fejet vágom. Igen. Akar. Ne akar. Pont ugyanazt csinálod, amit ott. Vágod, így nagyon para, így azt néz, hogy így ott van az, meg így ez így, ugyanez így. Be van Belúpolódtam így elég. keres. Akkor így be vagyok loopolva. Egy 16 bár hosszú loopi be van nyomva, és úgy azt tudom. Ebből vágod, ilyen gifeket kéne csinálni. Ja, ha már nincs hang. Szemölök, beakadt. De lehet, hogy van hang, csak halk. Gecinak, és föl kéne vagy erősíteni valami Nem, mert a Audacity-vel. mikrofon nem tudod felvenni külön vezérlőpultba, vagy ilyesmi, nem tudom. tudom. Nincs a maximum. És most még ezt kéne kamerázni, hogy ezt így nézzük. Megkamerázzuk, hát ott De itt világít. a fényképezőgépes asszal. Így feltartom, és még vesszük ezt az egészet, vagy lerakom azt oda. Állam az államban. És azon belül is az álomban. Egy cégésség egyébként szinte eljön. De nem, és akkor így veszünk fel a videónkat, hogy így több kameraállásból van felvéve a filmünk, vágod. És így egyre durvában játszik, és egyre több mindent meg, sorozat. és egyre több mindent megértesz, vágod? Sorozat, Igen, igen, Persze, sorozat. hát az, de ezt nem akarunk, az van. Van. Hát ja, csak még meg kell csinálni. Nincs még pénz, de van. Hát amúgy van már ilyen pudi rész, vágod, ilyen pilot epizód, az már megvan. Ádámmal. Ádám, az már egy... Mit él át, basszom? Ez nagyon durva. Igen, és stoppoltunk. És vágod, hogy nem emlékszem ilyenekre? Réka is visz ki a fejezet, igen. Ez mit keres itt a földön? Bazd meg! Azt mit csinál? Itt nőtt, vágod. Ja, És már így lesz leszedni, akár ilyen faj, és így leszedni rúgni, Ja, mint a Sims-be vágod. grammos pakó. Mint vágod, a Sims-ben volt, hogy pénzfát. tudtál venni ilyen pénzfát. És ugyanúgy leszedhetjük róla. Ja. És egy 10 percenként terem. Ez milyen durva. És ilyen 50 000 ilyen élménypontért tudod megvenni, vágod? És nekünk van annyi, hogy összegyűjt, és így meg tudjuk venni. Sármat veszünk be ezek. És forever live. Ja.
Gáspinál azóta is ott van a cigi. Ez az enyém? Opika. Na ez már nagyon török itt. Ez az egy szívásos kör. Ez volt egy szívás. El fogok szédülni. Ja, igen. És tényleg elszédültem majd. És vágod olyan, mint hogyha hogy nem a képernyőn forgunk, hanem mi forgunk az éterben. Ja, így És vágod, nagyon, hogy mert mi- így arra Forgunk az időben, vágod. Anyád, ez a negyedik dimenzió, vágod? És ja, De most tulajdonképpen a negyedik dimenziót látjuk. szerintem már most 5-et. De nem, ez most tényleg, ez mert itt látod a teret és az Nem, időt, ez és csak a negyedik. Hát azt mondom, negyedik dimenziót látjuk most éppen. Majd azt éljük át. És utána megint mit fogunk átélni, mert most ezt felvesszük, és utána megint mit élünk át. Na, És az, azt, hogy... igen, az a negyedik Ez, dimenzió ez már tényleg ragozásai, vágod. Inception amúgy. De akkor indítsuk már az asztalon, csak így rögben mögénk. Ja. És a végén így elveszünk, és nem, mindig ezt fogjuk nézni, és nem Hol tudjuk, hogy mikor vagyunk? vagyunk ébren, és így hol vagyunk már, hogy elveszünk. Mert az így időt. mindig csak azt nézzük, Elveszünk az időben, vágod, így kurvára. Mert mint hogyha ez már megtörtént volna, vágod, és tényleg megtörtént, de azt nézzük, ami megtörtént. És tulajdonképpen ez folyamatosan történik mindenhol, tehát ez éppen megtörténik, csak vissza tudod nézni, és így eltolva nézni az időt, Anyá, és így érted, és ez És folyamatosan mindenhol történik, és ez van mindig minden. van mindenhol. hagyjuk már, na. De nem, Igen, és, mert érted, annak nincs és, ez, tere. és ez folyamatosan történik meg, csak te most megint meg tudod nézni, ami már megtörtént. Tehát igazából mire nem vagy képes csak így visszaemlékezni, azt most te meglátod, és az a negyedik dimenzió, vágod? Az Igen, vesz ez már- hangot, mert ezt fel kellett volna venni. Ez vettem végig. Most most vetted? Aha. Az nagyon Ez király! megvan, ez meg lesz volna. Ez mennyire jó? Ez mennyire jó? Vágod, közben ott vágod a másik izét. Mert akkor nincs meg, és nem játszani közben. És ezt így párhuzamosan olyan videót kell játszani, hogy így vágod. Már ne vágod, fordítsd meg, és veszi, amit vesz. És így látod ott, mindig, hogyha ügyesen És oda, ott háttérben nézzük, amit előtte felvettünk. Na takára, hogy ez mi a és fasz? vágod, úgy kéne, hogy pont úgy essen bele a szar, hogy még közben azt is vegyük. Akkor kéne ide még egy tükör, és akkor vissza tudod nézni, hogy onnan hoz egy tükröt, légy. Hoz egy tükröt. Mert mint hogy meg tudod nézni a hajadat hátulról. Inception. Vágod, és így tükör előtt, és mögötted van egy tükör, és akkor kurva jó. Anyád, és még ott is megyünk. Úristen. Vagy. Ja. Vagy egy tükör. Ezt mondjuk. És így vágod.